Sziasztok, én Max vagyok, és ez pedig itt a Rabenride. Itt vagyunk a Hung Expon, az idei AMTS-en, ahol nem mint látogatók érkeztünk, hanem már mint média. Amit nagyon fontosnak tartok itt az elején kihangsúlyozni, hogy ezt nektek köszönhetjük, hiszen az elmúlt időszakban a különböző platformainkon olyan számokat hoztatok össze, hogy mi is csak ámulunk, és ezt nagyon-nagyon szépen köszönjük nektek. Nem is akarok tovább pofázni, nézzük meg milyen az idei AMTS. Tartsatok velünk! Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming. First take, I'm hotter than hot, hotter than some boiling water, I bubble the pot. Team full of ballers, baby, we winning a lot. I'm like Curry with the rock when I get to my spot. I'm tapping in, I'm passionate, this is what passion is. This here, nah, this is no accident. From the start to the finish, I'm cashing in. Az a helyzet, hogy eljöttünk a D-szegmensbe, ami szerintem az én szívemnek csücske, a boldogságom epicentruma, a önmegvalósításom mekkája, ugye is megérkeztünk az oldtimer szekcióhoz, úgyhogy ne húzzuk tovább az időt. Gyertek, gyertek, gyertek! 1989-et írunk, amikor a rendszerváltás bekövetkezett Magyarországon, és a Trabant, Lada, Zaporozsec háromszögben mindeneket eldobtunk, és először kezdtünk el Nyugat-Európából importálni autókat, akkor ezzel az autóval indítottunk. Ez az autó az akkori utcaképet egy kicsit megfiatalította, és ez volt az autó, amikor behoztad Nyugat-Európából, egyetlen egy nap alatt el tudtad adni, mert a Kadett nyugati autó. Érdekes történetek készülök itt nektek, ugyanis amit itt láthatok előttünk, az egy Porsche 928S. Aminek egy érdekes története van, ugyanis a Top Gear-es Jeremy Clarkson egy ilyen autót tesztelt éppen, ilyen autó volt nála teszten, amikor az édesapja súlyos betegségbe került és kórházba került ez miatt. És ez az autó volt nála teszten, pontosan egy ilyen autó, és mivel ez az autó nagyon gyorsan tud egyik irányból a másikba eljutni, ezért volt szerencséje arra, hogy Londontól Sheffieldig leérjen másfél óra alatt, és el tudjon köszönni az édesapjától. Ha nem ezzel az autóval lett volna, akkor nem tud elbúcsúzni az édesapjától a kórházban. Megérkeztünk Japánba, a 2GZ és az RB és a Mazda féle RX motorok hazájába. Gyönyörű autók vannak idén is, és szerintem több is, mint tavaly volt. Tényleg nagyon szép építések, igényesek, itthonról és külföldre egyaránt, úgyhogy nézzétek! És az, hogy honnan tudjuk megállapítani, hogy egy japán autóba kicsit bele van nyúlkálva, ez a kipuffogó végnek a átmérője. Hát most egy olyan élményben lesz részünk, amit szerintem még nem tapasztaltunk meg. Oda fogunk fölmenni, oda fölfele, teljesen föl, a driftpálya fölé, és hát Konkrétan alattunk fognak driftelni az autók, úgyhogy jó lesz, jó lesz, jó lesz. From the bottom, gotta sniff out the top wins. I sit back, reflect, and do it again.
mindenkinek ki kell próbálnia legalább egyszer. Konkrétan ott vagy a driftelő autók fölött. Mindenképpen megéri. Wow. Arra nagy látvány. Boom. Meg az, hogy alapjáraton, aki egy kicsit tériszoljas, lehet, hogy egy kicsit necci, ahogy felemelkedik, de utána már nem foglalkozol vele, úgyhogy Besüljed az autó. Szilveszter tériszonyosként milyen érzés volt megélni? Bombas, formas, bátya. Próbáld ki, Zseni. Megérkeztünk a új autószegmens, új motorszegmens. Vannak itt is azért érdekes dolgok, meg elektromos autók is vannak. Nem zárkózom az új technológiától, a helye megvan, de azért érezzük, hogy nem erről szól az a rendezvény. Most mondjatok nekem egy autót, ami elektromos, és választanám kérdés nélkül. Az ez, mert letarolja Európát. Olyan jó minőségű autó, annyira jól megy ahhoz képest, amit itt most sokan gondolnak a kínai autókról, hogy gagyi, stb. Ez egyáltalán nem. Ez bőven lepipálja a Teslát, bőven, kilométerekre. Megjöttünk az amerikai részlegre, személy szerint nekem a szívemhez. Ezek az autók állnak a legközelebb. Nézzétek meg! Gyönyörű az AMTS-en az amerikai autós felhozatal. Például nézzétek meg itt mögöttem. Ez egy Series 62-es Cadillac. Elvisznek majdnem hasonló volt, neki egy Series 60-as volt, ami aztán leégett. Ő egy rózsaszín és fehér tetős Cadillac volt, majd a későbbiekben vett még egyet, amit kéken vett fekete tetővel, és a szomszédja rózsaszínra átfestette neki, így lett neki a rózsaszín fekete tetős Cadillacje, amit a későbbiekben az édesanyja is használt. Ez a korabeli gyalogos védelem. Ha az Opelokra gondolunk, vagy az Opelokról beszélünk, akkor szerintem nem ez jut az emberek eszébe elsősorban, vagy ezek a kaliberű autók. Mikor Németország elkezdett kicsit megerősödni, és anyagilag is úgy állt, akkor elkezdtek gyártani olyan autókat, mint Amerikában. 5,4 liter V8. milyen jó, hogy a kiállítók néha kiraknak ilyen sneak peekeket, hogy QR kódot be tudod olvasni, és amint beolvasod a QR kódot, belelátsz az autó rekonstrukciójába, és meg tudod nézni, hogy hogyan épült újra össze ez az autó. Walter, mit szólsz? Veszel egy... Aha. Milyen Kettő. autót? Ilyet szeretnél? Ilyet? Figyelj, most hallod, 300-ért láttam használt autón. 300 millió dollár. Jó, nem baj. Érdekel? Figyelj, eladom két vesémet, májamat, elkemet, mindenemet, És akkor még vehetsz fel hitelt. és akkor még veszek fel egy kis hitelt, az jó lesz. Teljesen jó. Bomba. Bombasz. Szeretnék bemutatni egy különlegességet, ami számomra különlegesség, ez a kedvenc Alfa Romeo, a 75-ös, amiről azt kell tudni, hogy ez az utolsó igazi Alfa Romeo, aminek még semmi köze nem volt a Fiathoz. 1985-ben gyártották, és 86-ban vette meg a Fiat az Alfa Romeo-t, úgyhogy ez az utolsó igazi Alfa. Hátulhajt, oszmotoros, és ez a legfontosabb. A 155-ös Alfa Romeo-val nemrég forgattunk, azonban nem szabad elfeledkezni az ennél egyen nagyobb példányról, a 164-esre. Hát nézzétek meg, hogy mennyire elképesztően gyönyörű. Az olasz forma, gyönyörű Scudetto az elején. Én nekem zseniális, bár a 166-os alfákat egyébként nem szeretem, ami ugye ismerjük, az most is van még az utakon, de ez valahogy összeáll, és valahogy az olasz elegancia. Tehát ez versenyzett akkor az akkori 5-ös BMW-kkel, az akkori E-smercikkel. Ez a szín is egyszerűen fantasztikus, ez a kis bordós, bíboros, lilás. Szavak nincsenek a fakormányra, amit most innen nem nagyon látunk, de ezt az autót lehetett fakormánnyal, faváltóval vásárolni. És egyébként csak úgy mellékesen még felhívom a figyelmet, ott a túloldalt egy olyan autóra, amit soha a
büdös, mocskos, életben nem fogtok látni az utakon. Egy SC Zagato. Egy Alfa Romeo SC Zagato. A formatervet innen megnéztek gyakorlatilag, ez egy, azt mondanátok, hogy akár 10-15 évvel ezelőtt készült autó, pedig több mint 30 éves. Több mint 30 éves formanyelv. Azért, mert Zagatónál tudnak rajzolni, mert az olasznak nem csúszik meg a keze, és minden nagyon szép. Csak érdekességképpen hallottam egyszer én is valahonnét, lehetett nyerni a Haribónak, volt egy ilyen akciója, Mazda 121-est, és ha nyertél ilyen Mazda 121-est a Haribótól, akkor ilyen felnikkel volt szerelve. És elérkezett az a pont, amikor az AMTS-en megjelenik, és itt van az első Rabenrágy matricás autó. Gyönyörű! Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok az idei AMTS-en, és nagyon szépen köszönjük még egyszer, hogy már ennyien vagytok, és hogyha szeretnétek minket támogatni, akkor egy feliratkozásra is már nagyon sokat tudtok segíteni, de hogyha esetleg más módon is szeretnétek minket támogatni, akkor a köszönet gombbal ezt meg is tehetitek. Még egyszer nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottatok, kövessetek minket Instagramon, TikTokon, YouTube-on, Facebookon, mindenhol jelen vagyunk, találkozunk a következő videóban, addig is pacsi!